Sziasztok! Üdv újra a csatornán! Folytassuk a Walt Disney Worldben tett utazásunkat az Animal Kingdomban, pontosan onnan, ahol múlt héten abba hagytuk. Ebben a részben irány Pandora, a navik lenyűgöző világa, de előtte még nézzük meg, milyen nehéz is egy bogár élete. Csapjunk bele! Nem is gondolnátok, hogy a mögöttem található fa belseje egy színház, és a színházban lévő előadást fogjuk most megtekinteni, ami egy bogár életéről szól. Menjünk be! Pontosabban arról szól, milyen nehéz is bogárnak lenni. Ez az elsősorban 3D-s mozi előadás egészen idén márciusig futott, amikor végleg bezárták. Az előadásból csak a legelejét mutatom meg nektek, mivel a teljes élményhez 3D szemüvegkel. A műsor konferenciéje a Flick a hangja, aki a vászon fölött kikubucskálva vezeti az előadást, és időnként a falon is felbukkan show közben. Welcome to our show! You know, we've been doing this act for over 300 million years. And with bugs making up more than 80% of the animal world, we're the biggest cast of them all. Still, you guys just don't seem to see us, so that's why we gave you those special bug eyes. Now go ahead, put them on. Neat, huh? Yeah. No, now you're all honorary bugs. So on with the show. Ez egy nagyon aranyos kis 15 perces előadás volt. A 3D-s élmény a legkevesebb benne. Van benne rovarírtó, amikor ráfújják, van benne csótányok, amik a székek alatt másznak ki, és érezni őket. Több volt, mint 3D. A mai napra a legizgalmasabb részt hagytuk a végére. Ez Pandora, a naviknak a bolygója. A valósághoz semmi köze nincsen, viszont mindjárt meglátjátok, gyönyörű szép. Ez a park legimmerzívebb világa, ahol tényleg összemosódik a valóság és a mesevilág. Mindenhol levegő hegyek, világító növények és a párás őserdei levegő, ami már az első lépésnél is érezhető. Kezdjük is a kalandot Moara völgyében, ahol egy repülés vár ránk. Keressük meg a sor végét. Itt vagyunk a Navik barlangrajzokkal díszített barlangjában, állunk sorba a repüléshez. Az Avatar filmekből ismert madarat lovagolhatjuk meg, ahol a térdünkkel még érezhetjük is repülés közben a madárnak a lélegzetvételét. Ez az egyik legnépszerűbb játék itt az Animal Kingdomban, 75 perc sorban állás vár ránk most. Egy laboratóriumon keresztül jutunk el a madarunkig, de mivel itt is 3D szemüvegre van szükség, inkább csak a pre-showból mutatok néhány részletet. Az attrakció mögötti technika ugyanazon az elven működik, mint Epcotban a Soarin, egy hatalmas félgömb alakú vászon elé emelnek minket, alattunk pedig ott repdes a madár. A szerkezet követi a vetített jeleneteket, mozgásokkal, emelkedésekkel, zuhanásokkal, vízpárával és illateffektekkel, tényleg olyan, mintha a Pandora egét szelnénk. Itt vagyunk, mindjárt bemegyünk a terembe, és egy repülésre indulunk Pandorán.
Prepare systems for the next group. All systems engaged. Hi, and welcome to the Avatar program. Soon, you're gonna have a chance to undertake an amazing Navi rite of passage, riding on the back of a Banshee by being genetically matched and linked to an Avatar. All right, you've all been matched with avatars. A prisó és az instrukciók tökéletesen illeszkednek a sztoriba. A csoport minden tagjának a saját DNS-éhez keresnek először egy avatárt, majd egy részletes eligazítást kapunk, amit meg is mutatok nektek. Let's see how this works. We establish a link using powerful psionic amplification equipment. A human driver is connected to an avatar, which could be physically hundreds of kilometers away. When you follow our technician into the link chamber, you'll see a series of 16 link chairs. Please go to the number that matches the number you're standing on now. First, stow your gear in the storage containers on the back wall. This should include all bags, cameras, and other items, including cell phones. It's important to push them all the way into the bin. Then get onto the chair as you would a bike. Straddle the seat, step forward, and sit down. Slide your hips forward until you are against the chest pad, and then move your feet all the way forward. Wait until you're seated before you put on your flight visors. Hold on to the hand grips as shown. It's important to hold on to the hand grips at all times. After you're seated, back and leg restraints will be firmly engaged. For your safety, throughout this entire experience, always remain seated and supervise your children. Inclinarse hacia adelante, agarrando las barras y supervisen a sus niños. Gracias, Jack. Welcome back. Please step up to the chair, gather your belongings, and exit the link chamber. Most megtudtam, hogy Banshee-nek hívják ezt a madarat, amin repültünk Pandorán, ami lélegzetelállító élmény volt. Nem fogjátok kitalálni, hova lyukadunk ki a repülés után. Természetesen a merch shopba. Itt plüssöktől és pólóktól kezdve egészen a Pandóráról származó kövekig mindent megtaláltok. És hihetetlen, de egy baby Banshee-t is haza lehet vinni. Amíg repültünk a Banshee-n, addig besötétedett, úgyhogy most megmutatom az éjszakai Pandórát. Pandóra tényleg létezik. Egyszerre mesebeli és valóságos, és mi most itt vagyunk benne. Hajnalban és éjszaka a legvarázslatosabb. De nem beszélek, nézzétek, érezzétek.
Itt Pandórán ez lesz az utolsó játékunk, beálltunk a sorba, 60 perces sorban állás követően egy Navi folyón fogunk hajókázni. Szerintem eléggé túlértékelt attrakció. Általában hatalmas sorok vannak, viszont azt el kell ismerni, hogy látványos és nagyon nyugtató élmény. Ime néhány hangulatvideó. Itt is elég sötét lesz. Véget ért a hajókázásunk a Navi folyón, nagyon szépen meg van csinálva, nagyon szépen ki van dolgozva. A végén az Animatronics Navi az fantasztikus, viszont itt Animal Kingdomban nekem nem ez a kedvenc attrakcióm, viszont 1 óra helyett most csak fél órát kellett sorban állni végül, ennyit megért. Ez volt az összefoglaló az Animal Kingdomból, remélem tetszett nektek. Csekkoljátok a többi Disney Worldben készített videót is. Sziasztok mára! Persze a napunknak még nincs vége. Ez itt az Animal Kingdom Lodge szálloda, ahol a Sana étteremben afrikai ételekkel zárjuk a napot. Samosa és garlic naan.